Üdvözlöm Önöket ebben a mai áttekintőben. Ma egyenesen a magyar szakképzési rendszer szívébe, a 11-es tételbe fogunk fejest ugrani. Tudom, a jogszabályok meg a fogalmak listája elsőre borzasztóan száraznak tűnhet. De tegyünk egy próbát. Gondoljanak erre az egész szakképzési rendszerre úgy, mint egy hatalmas, komplex társasjátékra. Ugye, ahhoz, hogy mesterien játszunk, és főleg, hogy másokat is megtanítsunk játszani, először is kristálytisztán ismernünk kell a játékszabályokat. Szóval ma pontosan ezt az alapot fogjuk felépíteni. Na, vágjunk is bele, és rögtön tegyük fel a nagy kérdést. Hogyan formálják a látszólag legszárazabb jogszabályok egy diák jövőjét? Mert valljuk be, a bürokratikus keretek sokszor ijesztőnek vagy egyenesen korlátozónak hathatnak. De a valóságban ez nem egy ránk erőltetett ketrec. Egyáltalán nem. Ez egy nagyon is tudatosan felépített fundamentum. Ez adja meg azokat a biztos pontokat, amikre támaszkodva önök az oktatók ténylegesen képessé tehetik a diákokat egy sikeres, piacképes karrier felépítésére. Lássuk is gyorsan a mai úti tervünket. 5 fő állomásunk lesz. Először tisztázzuk az alapfogalmakat, vagyis a szakképzés nyelvét. Aztán jönnek a jogszabályok, maguk a játékszabályok. Harmadikként ránézünk az alapdokumentumokra, mint a szakmajegyzék, a KKK és a programtanterv. Negyedikként a tanulási út 2 szakaszát nézzük meg, végül pedig egy nagyon fontos üzenettel zárunk az oktatók számára. Szóval, első rész, alapfogalmak. Mielőtt játszani kezdünk, értenünk kell a játék nyelvét. A 0. kilométerkő az maga a képzés. Lényegében ez egy szervezett, célirányos tanulási folyamat, ami valamilyen meghatározott tudás vagy készség elsajátítására fókuszál. Ami miatt ezt fontos tisztázni, az a tágassága. Ugyanis ez egy hatalmas gyűjtőfogalom. Magába foglalja a klasszikus, iskolarendszerű tanulást, de ugyanúgy az iskolarendszeren kívüli képzéseket is. Ezen a kereten belül történik minden tudásadás. Aztán itt van a továbbképzés. Itt a meglévő szón van a hangsúly. Ez ugyanis mindig egy már megszerezett végzettségre építkezik. Tehát nem az alapoktól kezdjük újra. A cél egyszerűen a meglévő tudás frissítése vagy bővítése. Gondoljanak egy sokat tapasztalt autószerelőre, aki most megtanulja a legújabb hibrid technológiák diagnosztikáját. A szakmája megmarad, de napra kész lesz, és így simán tud alkalmazkodni a pörgős piaci változásokhoz. És itt nagyon fontos élesen meghúzni a határt a következő fogalmunkkal szemben, mert az pedig az átképzés. Na, itt már nyoma sincs a finom hangolásnak. Az átképzés egy teljesen új, az eddigitől radikálisan eltérő szakma elsajátítását jelenti. És ennek az okai sokszor nagyon is az életből fakadnak. Képzeljünk el egy nehéz fizikai munkát végző építőipari szakembert, aki egészségügyi okok miatt egyszerűen nem bírja tovább a terhelést. Neki egy átképzés adhat szó szerint új esélyt az életben, mondjuk egy irodai, informatikai pozíció megszerzésével. Itt teljesen tiszta lappal indulunk. A 4. alappillérünk a felnőtt képzés. Mondhatjuk úgy is, hogy ez a rendszer legrugalmasabb része. Kifejezetten a felnőtt, legtöbbször már javában dolgozó emberek igényeire szabták. Ide tartozik rengeteg dolog. Nyelvi képzések, vállalati tréningek, vagy azok a rövidebb, célzott szakmai modulok, amiket simán el lehet végezni munka mellett is. A lényeg a rugalmasság, hogy beilleszthető legyen a sűrű, felnőtt mindennapokba. És mindez elvezet minket a modern oktatás talán legfontosabb fogalmához, a kompetenciához. Ez a fogalom 4 egyenlő fontosságú részből áll össze. Kell hozzá a puszta tudás, de kellenek a készségek is, vagyis hogy az ember a gyakorlatban fizikailag is meg tudja csinálni azt, amit fejben már tud. És persze elengedhetetlen a megfelelő attitűd, a hozzáállás és a belső motiváció is. A mi szakképzési rendszerünkben ez az egész egyetlen éles kérdésben csúcsosodik ki. Képes-e a diák egy valós szakmai szituációban teljesen önállóan helytállni? Ha igen, na akkor tényleg kompetens. Ugorjunk is a második részre. Jogszabályok. Ahogy korábban mondtam, ezek a mi játékszabályaink. Tudom, a jogi környezet boncolgatása ritkán hozza lázba az embert, de higgyék el, ezek a szabályok tényleg a mi legjobb barátaink. 2 fő dokumentum tartja egyben a teljes rendszert. A makroszintet a 2019-es 80-as törvény jelenti. Ez az iránytű. Ez határozza meg a nagy képet, a célokat, a hatalmas intézményrendszert. Ezzel szemben a mikroszint, tehát maga a motorház, a 12/2020-as kormányrendelet. Ez a konkrét végrehajtás. Itt vannak lefektetve a pontos óraszámok, meg a vizsgaszervezés napi szabályai.
És hogy miért kell ezzel oktatóként tisztában lenni? Borzasztó egyszerű. A törvényból tudjuk, hogy mi a végső cél, a rendeletből pedig azt, hogy pontosan milyen lépéseken keresztül szabályosan juthatunk oda. Térjünk is át a harmadik részre, az alapdokumentumok. Nézzük meg a szakmajegyzéket, a KKK-t és a programtantervet. Kezdjük a szakmajegyzékkel. Erre nyugodtan gondoljanak úgy, mint egy gigantikus, hivatalos katalógusra. Szerepel benne az összes államilag elismert szakma, a hivatalos megnevezések, azonosítók, ágazati besorolások és a képesítési szintek. És itt van egy kőbevésett szabály. Állami, intézményes szakképzést csak is olyan szakmára lehet szervezni, ami szerepel ebben a listában. Nincs kivétel. Ha nincs a katalógusban, a hivatalos állami rendszerben nem is létezik. Rendben, megvan a szakma. A következő lépés a KKK, vagyis a képzési és kimeneti követelmények. Ez az a dokumentum, ami pontosan megmondja, mik a konkrét elvárások. És ami zseniális benne, hogy a KKK nem rágja a szánkba mondatról mondatra az egész tananyagot. Helyette kifejezetten a kimenetre fókuszál. Azt rögzíti, hogy a tanulónak mit kell kötelezően, önállóan tudnia a vizsganapján. Ez a megközelítés rengeteg szabadságot ad az oktatóknak a mindennapi módszerekben, miközben biztosítja, hogy a szakmai minimumszint mondjuk Soprontól Nyíregyházáig milliméterre pontosan ugyanaz maradjon. A rendszer harmadik oszlopa pedig a programtanterv. Ha a KKK volt a kitűzött cél, akkor a programtanterv a konkrét építészeti tervrajz. Ez az a dokumentum, ami lebontja a kimeneti elvárásokat a mindennapok nyelvére, tartalmazza a kötelező és a választható modulokat, javaslatot tesz az időkeretekre, és megadja az értékelés, a vizsgáztatás kereteit is. Az intézmények erre a tervrajzra építve alakítják ki a saját, helyi tantervüket, úgy, hogy az a legjobban illeszkedjen a diákjaikhoz és a helyi vállalatok a régió igényeihez. Negyedik rész, a tanulási út két szakasza. Lássuk a konkrét utat, amit a diákok bejárnak. Gondoljanak bele, milyen hatalmas, sokszor ijesztő teher egy 10 éves fiatalnak eldönteni, hogy mi is akar lenni, ha nagy lesz. A jogalkotók ezt nagyon jól tudják, ezért a tanulási utat két nagyon élesen elkülöníthető szakaszra bontották. A diák az ágazati alapoktatással indít. Itt a 9. és 10. évfolyamon még nem egy konkrét, szűk szakmát tanul, hanem egy tágabb ágazattal ismerkedik meg alapjaiban. Ez egy nagyon stabil, horizontális alapot ad, és drasztikusan lecsökkenti annak a veszélyét, hogy a gyerek rossz pályát válasszon. Amikor ezen túljut és leteszi az ágazati alapvizsgát, akkor lép szintet, és jön a szakirányú oktatás. Na, itt már vége az általánosításnak. A diák beleveti magát a specifikus munkába, legtöbbször már kint, valós cégeknél, duális képzőhelyeken, hogy ténylegesen felkészüljön a szakmai vizsgára és a nagybetűs életre. És elérkeztünk az 5. részhez. Üzenet az oktatóknak. Nézzük meg a gyakorlati szempontokat. Tegyük fel a kérdést, mik is valójában ezek a jogszabályok, dokumentumok, meg elméleti keretek azok nélkül az emberek nélkül, akik minden áldott nap belépnek a tanterembe vagy a tanműhelybe? A válasz az, hogy semmik. És a legfontosabb pont, amit ki kell emelnünk, pontosan az, amit az iménti idézet is olyan találóan megfogalmaz. A törvény, a KKK, a programtanterv, ezek nem azért lettek kitalálva, hogy gúzsba kössék az önök kreativitását. Nem valami hideg, külső kényszert jelentenek. Sokkal inkább egy biztonságos hálót, egy kiszámítható és profi medret biztosítanak az oktatásnak. És pont ezen a stabil medren belül van az oktatóknak elképesztően nagy terük arra, hogy szárnyaljanak. Hogy kihasználják a módszertani szabadságot, bevessenek modern pedagógiai eszközöket, és az elsőre száraznak tűnő tananyagot valós, izgalmas kihívásokká formálják a diákok számára. Ami el is hoz minket a mai áttekintőnk legutolsó, de talán legfontosabb gondolatához. Közösen tisztáztuk a nyelvet, megismertük a szabályokat és a rendelkezésre álló eszközöket, és végigkövettük a diákok tanulási útját. A kérdés most már a következő. Így, hogy már ismeri a játékszabályokat, ön hogyan fog tudni innoválni ezen a keretrendszeren belül? Hogyan tudja ezeket az információkat beépíteni a saját gyakorlatába úgy, hogy holnap még inspirálóbb, még eredményesebb legyen a diákjai számára? Remélem, hogy ez a mai kis áttekintő hasznos muníciót adott mindehez. Köszönöm, hogy velem tartottak, és külön köszönöm a szakképzés iránti elhivatottságukat.